saját elképzelése szerint zajlott itt le minden. És természetesen, amikor ez kijött, akkor már a testület és a polgármester között ez tényleg összeférhetetlenség volt már nem is ebből a Metal Kft-ből kifolyólag, hanem utána már személyeskedések is voltak. Szóval nekem még talán ennyi a véleményem hozzá. Közben eszembe, hogy talán egy ilyen hirtelen döntés után most már nem is volt más választási lehetőség, mivel ezek az apró dolgok építkeztek. Ez nem hirtelen döntés volt. 2 héttel előtte az indítványt Nagy Bandi beadta, és 2 hét múlva szavaztunk. Tehát Szarvas Attilának joga lett volna hozzá, hogy jogászokhoz forduljon, és 2 héten belül valamit csinálni, de ő nem lépett. Semmibe vette a testületet nem először, nem másodszor. Semmibe vette akkor is a testületet, amikor nem állt föl, mert mindig nyugathoz hasonlít minket. Az NDK-s miniszter, amikor ellene valami vád alakult ki, abban a pillanatban fölállt, és azt mondta, még nem tisztázza magát, nem hajlandó képviselő lenni. Ő nem állt föl, hanem továbbra is polgármesternek vallotta magát, továbbra is aláírta a papírokat, tehát nem a jog szerint járt el. Ez jogi kérdés, ahogy Ernő bácsi mondta, és egyáltalán nem politikai kérdés. Még azt megkérdezném, hogy egymástól, tehát próbáltak-e valami kontaktot teremteni a dr. Szarvas Attila és a testület tagjai egymással, hogy megpróbálták asztalhoz ültetni, és hogy valahogy ezt a dolgot lerendezni? Ilyen nem volt. Én tudtommal nem volt. Na a másik pedig az is, hogy tehát amikor ezt a testület előterjesztett a bizalmatlanság indítványt, én, mint testületi tag, erről nem is tudtam. Tehát engem azért ott november 15-öt azt nem tudom elfelejteni, mert szinte befejeződött volna az ülés, amikor a Nagy András fölállt és bizalmatlanság indítványt terjesztett be az Attila ellen. Én azért annyira tartottam volna a testület többi tagját, és engem is emberszámba vegyünk, és mondjam, én előtte még a véleményemet legalább el, csak egyszerűen felállt és mondtam a bizalmatlansági indítványt, ami számomra nagyon meglepő volt. Nagyon meglepő volt. És a másik meglepő volt még ebben nekem, hogy ugye létrehoztuk ott az ad hoc bizottságot abban a nagy űrzavarban, ami akkor kialakult, hogy másnap már mindjárt összeültünk, reggel fél 8 órakor pontosabban. Tehát miért volt ez ennyire sürgős? Hétfőn is összeülhetünk, volna, utána összeültünk még kedden is persze azon kívül. Szóval én számomra ez volt egy kicsit furcsa. Én nekem az az érzésem, hogy nem volt az olyan nagyon elhamarkodott az Atombizottság. Az Atombizottság azonnal hozhatott volna jegyzőkönyvet. Azonnal az ülés után. Mint hogy arra már nem volt időnk, mert nagyon elhúzódott az ülés, akkor azt határoztuk, hogy holnap reggel fél 8-kor fölmegyünk a hivatalba. Tehát nem egy elhamarkodott, hanem egy elkésett intézkedés volt. Az pedig, hogy ott nem tisztázódott a dolog, és nem jutottunk el odáig, hogy azt mondtátok volna ketten, mert ketten voltatok, ugye, igen, nagyon jól emlékszel, azt mondtad, te is, meg a Köpöső Zsiga is, hogy igen, én azonban ezzel nem értek egyet, mert így, meg úgy, meg amúgy. Azt mondtam erre, rendben van, fiúk, nem baj, nem értetek egyet. Rendben van, elkészítjük a jegyzőkönyvet, beleteszünk egy olyan záradékot, hogy ti ketten ezzel nem értek egyet, és akkor fogjátok így alá. Így volt. Nem is ezt vitatom. Ennél már én azt vitattam, hogy tehát mert a testület terjesztette be az indítványt a polgármester ellen, ugye? Igen. De én is testületi tag vagyok, és én erről nem tudtam. Tehát, nagyon sokan nem tudtak. Én ezt nem tudhattam, de én biztos, hogy nem tudtam róla. Igen, igaz, hogy az egyéni indítványnak is indított, én ezt nem vitatom, mert érted, mit mondok én. Tehát nekem ez volt furcsa. Mert hogy én felszólalok egy akármilyen ügyben, tehát egy lakossági ügyben, arról neked nem kell tudni, de ez komoly dolog volt, ami nekem itt van a helyzet, ahogy van. Ennek a lezárására talán tehetek egy olyan megállapítást, hogy ezek az ellentmondó tények itt egy kicsit azt bizonyítják, hogy a testületen belül is volt valami feszültség, vagy egy olyan szál, ami talán most még így megfogható. Nem volt egyértelműen nem volt. Mert én Ernő bácsival is ugyanúgy megértettem, hogy nem volt itt feszültség. Amikor a szavazásnak vége lett, Pisztához oda mentem, és Piszta, nehogy azt hitt, hogy azért, mert nem egy a véleményünk, haragosak vagy ellenségek vagyunk. Nem, ugyanúgy tiszteljük, becsüljük egymást. Most is, tehát ezt letisztáztuk ott rögtön. És akkor úgy is vonultunk onnan ki, hogy te ezt gondolod, én ezt. De attól függetlenül semmi konfliktus a képviselők között nincsen. Nincs, és nem is volt konfliktus a képviselők között. Na most ebben én nem értem, vagy nem egészen értem talán akkor Pista felvetését, mert azt, hogy András ott az
összeférhetetlenséget kimondta, ő azt nem a testület a saját nevében mondta meg, és jogunk volt utána titkosan szavazni később. Tehát ez nem volt előtte, István, nem volt előtte nekünk egy 8 tagú, 10 tagú, vagy hány tagú ülésünk, ahol ezt megbeszéltük, hogy ezt fogjuk. Ez Andrásnak teljesen önálló. Az önálló. Ő, hogy hangsúlyozta is, értem. És hangsúlyozta. Ez természetesen, hogy ő indítványa. egyértelmű, igen. Ő indítványozza, kéri a képviselőtestület tagjait, hogy nyilvánítsanak véleményt. Tehát szavazzanak ellene vagy mellette. Ez így volt. Esetleg egyes képviselőtagok a meglepetésszerűen Hatott ez az egész, Életében mindenkire. Mindenkire. Mert aki erre nem gondol, hogy a törvény értelmével, amit én már annyiszor citáltam, hogy... Tudom, mert mindig vitatkoztunk. Igen, hát ugye, hogy... Végülis ehhez a kérdésre szeretném elmondani, hogy mi a véleményünk a demonstrációról. Sok száz ember keres meg minket, hogy csak egy szavunk kell ahhoz, hogy ellendemonstrációt csináljunk. De a képviselők nem akarnak ellendemonstrációt, mert nagyon csúnya dolognak tartanám a város népét összeugrasztani. Ez nem politikai kérdés, még egyszer leszögezem, ez jogi kérdés, ez nem az utcára való kérdés, ezt jogászoknak kell eldönteni. És éppen ezért nem értem, hogy miért nem várta meg Szalvas Attila azt, hogy jogászok döntsenek ebbe a kérdésbe, miért nem bele abba, hogy ő mellette demonstrációt indítsanak. Egyoldalú demonstrációt, ahol a hangadók nem éppen megfelelő emberek voltak. Mert voltak ott intelligens, tisztességes emberek, akik hátul képviselték Attilát, mert úgy érezték, hogy mellettük a de azok nem ordítottak. Azok nem trágálkodtak, nem ordítottak. Ott ember módjára a mikrofon körül, akik álltak, a Nagy András volt, tehát aki embermódra viselkedett, meg a tévériportere, aki kérte, hogy hadd csináljon egy interjút, de nem engedte a tömeg, aki ott állt. Ilyeneket kiabáltak, hogy életbiztosítás. Egyszerűen hány inget kaptam, amikor végignéztem a videót. Szóval felháborítónak tartom. Ehhez kapcsolódik talán a katolikus kérdésünk, ami a újnódus 2 nap, összeférhetetlenség 2 napja, hogy csak ez az egy fő oka volt vajon ennek az egész demonstrációnak, kirontanásának, hogy voltak ennek több olyan hátulmegyő problémái, ami talán itt most nem látszik. Én gondolom, hogy ez csak most jelenleg találgatások lehetnek, inkább kapizsgálja az ember, hallja, hogy mi a véleménye. Ugye tett a testület egyes intézkedéseket, ugye össze kell vonni a költségvetést, a GAMESZ-tal, városgazdán már az előbb utaltam, ugye ott is embereknek sajnos meg kell lépni azokat a kellemetlen döntéseket, esetleg egyeset emberekre, hogy más munkakörbe fog dolgozni, hatékonyabban, már tudja tenni tudását. Mert ha ezeket nem lépjük meg, az előbb említettem, akkor kérem, hogy adókat kell kivetni, az adót, és fönn tudja tartani magát, az egészségügy, az iskola, óvoda, nem fog biztosított lenni. Nem látszik jelenleg biztosítottnak az, hogy szeptember, október, vagy jövő vagy 91. decemberében miből fogjuk fizetni a villanyszámlát. Borzasztó nagy a pénzügyi helyzetünk, és én itt látom, hogy azok az embereket is betervezték ezekbe a demonstrációba, meg főszervező, akik itt most egzisztenciális csökkenésnek vélik majd a sorsukat. Lehet, hogy rosszul lesznek tájékoztatva, és senki nem akar az önkormányzati testületi tagság utcára dobni. Kérem, hatékonyá kell tenni minden tanácsi, a volt tanácsi apparát dolgozójának a munkáját. Az nem lehet, hogy itt kérem, olyan emberek is dolgoznak 2 éve, akiknek csak az a dolguk, hogy jelentéseket töltenek ki. Ez megszűnt. Hát a mai rádió 1991 első volt 10-én, kérem, bemondta, hogy a pénzügyminiszter interjúnál, kérem, minden önkormányzat a leépítésen, áttervezésen törekszik, gondolkozik, nem a demonstráció tervezésen. Ami szóval számunkra mi lesz itt, kérem, anyagi helyzetben leszünk, nem tudjuk az SZTK-t működtetni, ki kell vetni adót. Ide fog vonulni ezek szerint a város lakossága, nem lesz hajlandó kifizetni az adót. Mi lesz akkor? Tehát egyértelmű pénzügyi feszültség. Pénzügyi feszültsége hozta ki, és én szerintem itt egzisztenciális bukásoknak vélt dolgok is vannak ez mögött. A városnak 51 millió az adóssága, ebből az 51 millióból 4,3 szeptember 30-áig 4,3 millióra semmi fedezet nincs. 10 millióra. A
szeptember 30-ai állapotot Ma mondom. értesültem 10 Ez már decemberi, Olyan akkor ezek Kovács szerint. már tudja. Tehát 10 Tehát millió semmi hiány. fedezet nincs. 47 millió, az 30%-os, és 36%-os kamattal van. Még igaza volt az egyik képviselőtársad, Miki, mire itt megtudjuk a pénzt, megfogjuk és mi magunktól le fogunk mondani. Az utolsó Akkor nem fogjuk ülésen, tudni a pénzt valójában. az utolsó ülésen Attila azzal fenyegetőzött, hogy vegyük tudomásul, hogy az az 5 utcában levő útalap, amit ő a választások előtt letett, egyik pártnak se vagyok a tagja. De egyre jobban úgy érzem, hogy ez választási fogás volt, mert ez az 5 millió forint, ez ebből adódott, amire nincs semmi fedezet, hogy nem volt rá pénz, és mégis 5 utcába letette az alapot. Azt mondta, hogy vegyük tudomásul, hogy be kell fejeznünk ezeket az utakat, erre szilárd burkolatot kell tenni, pedig nagyon jól tudta az előző testület, mert az előző testületi tagokkal beszéltem, nagyon jól tudták azt, hogy erre pénz nem lesz. Tehát ezt a szilárd burkolatot mi akkor tudjuk rátenni az utakra, ezt Attila is közölte velünk, ha megadóztatjuk a népet. Márpedig a képviselőtestület az adózás elől elzárkózik. Nem akarjuk a népet megadóztatni, a nép már ennél többet nem tud fizetni. Szabad legyen nekem is valami erről a 6. ponthoz, feljegyeztem magamnak, hogy tehát nem csupán a választás követő 30 plusz 2 nap változtak ki az összeférhetetlenség kimondását, hanem a KSZ-ben vállalt további tevékenység is hozzájárul. Ez az meg felszámoló, ami a munkajog értelmében egyenlő vezető tisztségviselő, bocsánat az adogásért. Számunkra sérelmes volt a polgármester személyes, fölényes magatartása. A mi véleményünk szerint szinte nem is számított. Az ülések végén a határozathozatal igyekezett elbagatelizálni, minden is jutottunk. Ez a lényeg. Többek között ez a személyes kapcsolatnak a megvilágítása. Tehát itt szakmai hátterekkel. De van személyes is. Igen. Én az Attilát nem ismertem. Én azelőtt beszéltem vele 3 ízbe, váltottunk 10-20 szót, slusszpász, nem volt semmi. Valami politikai háttér esetleg. Politikai háttér. Borzasztó nagy volt a bizalmatlanság, mert állandóan úgy éreztünk, hogy be vagyunk csapva. Tehát bármilyen papírt tettek elünk, amiben döntenünk kellett, vagy vizsgáljuk meg, mondom, számszakilag nem egyeztek dolgok. Tehát állandóan úgy éreztük, hogy ködösítenek előttünk, hogy nem akarják, hogy tisztállásunk, nem tudom miért. Tehát a becsapás mindjárt Mindig a úgy pénzügyi... éreztük, hogy be vagyunk csapva. pénzügyi Ha bármelyik beszámoló. emberrel beszéltünk itt a tanácsnál, és kérdeztünk, vagy próbáltunk kérdezni dolgokra rá, mindenki kétesen mosolygott. Hát most, hogyha én valakire kérdez tőlem valamit, és én olyan sejtelmesen mosolygok, mit gondolsz? Te is, Marika, azt gondolod, hogy itt valami nem tiszta. Igen. Tehát érződött azt, hogy talán nem is akarnak segítséget adni ahhoz, hogy a munkát Igen. Igen, azt szerették volna, ha úgy döntünk, mint az előző 60 ember, a tanácstagok, hogy föltesszük a kezünket, esetleg a 60-ból 10 nem teszik föl, az ellenkezik, de az 50 fölteszi és megszavazunk a dolgokat. Csak itt pont az ellenkező alakult ki, mert itt több mint kétharmados többség van mindig a másik oldalon. És ez nem koalíció, így érezzük. Olyan pénzügyi beszámolót tettek elénk, amin én szerintem szakavatott pénzügyesek sem tudnak elmenni, tehát ez nem nekünk készült, ez a beszámoló. Az elénk terjesztett beszámolókból egyetlen egy volt tiszta, világos, érthető, amelyiket a művelődési otthon készítette. A többin örökösen gondolkodni kellett, hogy ugyan mi akar emögött lenni, és ez az emberben kételyt, gyanút fejleszt fakaszt. És hadd mondjak még a demonstrációról annyit, hogy az a 150 ember körülbelül, akinek kb. 30%-a volt aktív tüntető, a többi szimpatizáns vagy egyszerű vámészkodó, érdemes lenne valóban az összetételét, annak a 30% aktív tüntetőnek az összetételét is megvizsgálni. Ez nem vet a városra jó fényt, hogy kik tüntettek, kik voltak akkor a hangazók. Ez bizonyította Nagy András az egyik felszólalásában, amikor azt mondta, hogy még a vízcsapból is azt mondjuk, hogy Szarvas Attila. Tehát Attila lekötelezte az embereket, és az a 30%, akit Marika mond, az a 30%, szinte lehetett az arcokon látni, hogy ez 120 000 forint tanácsi támogatást kapott, ez tanácsi lakást kapott, ez ezt kapott, tehát ezek az emberek nem is tehettek másképp, vagy otthon maradnak, vagy mellé állnak. Tehát olyanok voltak, akiket ő elkötelezett, mert ő hozzáfordultak is, akit a jogát elutasított, ő annak is adott segélyt, pedig nem szorult rá. Szóval
Szóval ilyen emberekből tevődött össze ez a 30%. És kérem szépen, hadd legyen szabad, bocsánat, hogy közbeszólnom. Még megjegyeznem azt, hogy bennünket személyeskedéssel vádoltak, és vádolnak. De miért? Azért, mert megmertük kérdezni, vagy gondolni, vagy egyáltalán fölvetni azt a kérdést, hogy ez a pénz honnan, hova, miért, kinek, jogos, nem jogos. Tehát abban a pillanatban, amit egy kicsit kényes dolgot kezdtünk feszegetni, már személyeskedünk. Hát bocsánatot kérek, ki az a bolond ember, aki átvesz egy boltot leltár nélkül? Hát mi leltárt akarunk csinálni. Azért vesszük sorra a vállalatokat, illetve az intézményeket, amelyekből pénz jön, pénz megy. Tehát ezt tudni akarjuk, hogy hol is állunk, mennyivel tartozunk, mennyi a vagyonunk, mennyire van a fenekünk innen a tervből. Szóval erről van szó, kérem szépen. És akkor ilyenkor mindig a személyeskedés nem vitás. Amikor a polgármester személy szóba kerül, az már a személyét érintette, és ez, ha én lennék a helyén, én is tiltakoznék, csak másképpen. Én nem szerveznék ilyen. Na hát szóval, köszönöm. Igen, csak annyit talán, hogy a demonstráció időpontjában nem tudom, nem-e tendencia van, mert ma már a véletlenekre én nem igen bízok semmit. Azon a napon kezdődött volna egy pénzügyi vizsgálat a Gamesz ellen, és ez időben, igen, a Miklós telefonja, akkor tudtam meg, hogy valami készül este, tehát ezért nem volt pénzügyi vizsgálat azon a napon. Lehet, hogy véletlen, mondom, bár én ezt nem nagyon hiszem. Az lehet, hogy túlságosan tovább az időt, szerintem másik kommunikációs eszközzel bennünket. Az utolsó kérdésben az lesz, hogy ha ennek a demonstrációnak vége lesz, akkor önök milyen kiutat látnak abban, hogy a lakosságot végre megnyugtassuk, illetve stabilizálódjon valamilyen formában a helyzet. Kérem szépen szabad akkor, mint a legvényen. A stabilitásnak az alapfeltétele az, hogy kezdjünk hozzá az érdemi munkához, azt pedig blokkád nélkül menjünk. Tehát kérem, ilyen bekiabálások, meg akadályok, szóval ez nem, így nem lehet dolgozni, mert megvan félelmészve az apparátus, nem tudja, hogy most ez hova vezet, mi lesz a vége. Kérem, meg kell nyugtatni azokat is, akik ezt szervezték, hogy kérem, nem így csinkefogókkal állnak szemben. Mert úgy vagyunk föltüntetve, mint a sorunk, ugye, hogy ilyen bandával hát nem is lehet együtt élni. Pedig hát nyugodtan elmondhatom, hogy itt, nem itt, hanem az egész társaság önzetlenül, egy fillér ellenszolgáltatás nélkül, az idejét nem kímélve, igyekszik ellátni a dolgot, a legjobb tudásra szerint. Ugye, mi amatőrök vagyunk, hát majd betetadunk. Hát, ha újak jönnek a helyünkbe, azok is adok lesznek. De ezt tudomásul kell venni, ennek idő kell. De igyekszünk a legjobb szándékunk szerint cselekedni. Úgyhogy én nekem ez a záró szavam hozzá, többiek is. Nem, mi a vélemény, azt majd tessék meg. Egyetlen percig is kár volt meggátolni a lakosság szabad kibejárását a hivatalba, én ezt mélységesen elítélem. Tiltakozzanak munkaidő után, feküdjenek a küszöbre munkaidő után, de ide minden állampolgárnak bármikor joga van, ha ügye van, dolga van bejönni, és hogy ezt Attila nem tette meg, hogy nem szólította fel a fiúkat másnap, tehát kedden reggel erre, és nem mondta, hogy gyerekek, letelt a 40 év, dolgozni kell, ti is menjetek kenyereteket keresni. Ezt az ő lelkiismeretén szárad, hogy ezt nem tette meg. És a másik dolog az, megint csak arra bizonyos 150 ember 30%-ára, aki aktív tüntető volt, ez nem a lakosság. Tehát mi érdemi munkát szeretnénk végezni, ha véget ér ez a farsangi játéknak is nevezhető valami, és valóban a lakosság javára. És 7000 embert nem képviselhet 150. Hát ezek után ez nagyon nehéz kérdés. Ezt tessék elolvasni? Mert ezt nem mi mérgesítettük el, fenyegetés van a végén. Azt mondja, kérem, szervezeti bizottság adja azzal fenyegetődik, ha nem mondjuk le, akkor más eszközökhöz nyúlnak. Hát ebben benne van az akasztófa is. Mint ez egy nagyon fölkavart víz. Ha csak hagyjuk, hogy magától nyugodjon le, akkor sokáig fog tartani. Itt lépni kell. Lépni kell, két oldalról lehet lépni.
Az egyik az, hogy ezek, akiket szeretnének, hogy mondjanak le. Ez az ő dolguk, ezt ők tudják. Ők is úgy érzik, hogy helyesen cselekedtek, úgy érzik, hogy a jót akarták szolgálni. A másik oldal. Ha egyáltalán lehet itt oldalról beszélni. A polgármester, én biztosra veszem, hogy nem tud dolgozni most már ezzel a testülettel. Hogy lesz, mint lesz, ugye a jogi vita, hogy mit fog dönteni, hogy fog dönteni, azt még mi sem tudjuk. Ezután fog majd kiderülni. Hogy mi lesz utána, nem tudjuk még, ezt én is őszintén mondom. Én is, tehát amikor én elindultam ezen a választáson, nem azért indultam, hogy a város egy ilyen helyzetbe hozzuk, és úgy mondom, Ernő bácsék se ezért indultak a választásokon, hogy mi egy ilyen helyzetet idézzünk elő, de ez már tény, ezen változtatni nem tudunk. Most, jelen pillanatban. Itt már kompromisszum nem hiszem, hogy fog születni. Tehát a polgármester és a testület között én úgy érzem, hogy nem tudhat születni, hisz már ezt országvilág tudja. Ez nem Grimm mese, hogy a vége jó lesz. Nem tudjuk, hogy mi lesz a vége. Én nekem ez a véleményem. Hát hirtelen nem tudom, itt sok mindenem múlik. A jogi vita végén, hogy fog eldőlni a jog. Itt mond ki. Azt hiszem, hogy mindenki el fog gondolkodni, ki maga álláspontja és nézete szerint, hogy mit fog megnézni. Hát én nagyon szépen köszönöm a nyilatkozattételt és hogy Igen, köszönjük, hogy nyilatkozhatunk. Végre egyszer nyilatkozhatunk. Január 10-én csütörtökön az önkormányzati képviselők egy csoportja érdekegyeztető tanácskozásra kérte fel a városházi blokkád szervezőit. A szemben álló felek között a találkozó létrejött, ám érdembeli megállapodás, a helyzetet megoldó kompromisszum nem született. Következőt szeretném kérni. Lapos Miklós a testület nevébe ki fog jönni, én azt kérni, hogy ugye kérhetem azt, hogy hadd mondja el, amit akar, hallgassák meg, és hadd menjen nyugodtan, semmi gond vele. Tehát ne legyen fújolás, hadd mondja nyugodtan el. Kedves állampolgárok! Itt összejöttünk, és egy jó pár óra hosszát elvitatkoztunk azon, hogy mit kell megoldanunk, hogyan. Arra a döntésre jutottunk végül, amivel a polgármester a bizalmatlanság kimondásakor mondott, javasolt, hogy várjuk meg a törvényességi döntést, ugyanis ez törvényre van víve, itt nem lehet így eldöntenünk sajnos, hogy most hogyan kell. A bíróság dönt, és utána a testület azon tagjai, akik úgy érzik, hogy ők, mivel titkos szót nem tudni név szerint, ez a tábla szerint nem tudni, hogy ki, az levonja a tanulságot és levon. komoly viták voltak a pártok és a jelenleg megválasztott polgármester között. Aztán az a furcsa, nem furcsa, hanem általában az országban szokásos helyzet alakult ki, hogy egyik oldalról választották a polgármestert, megválasztották, másik oldalról pedig a képviselőtestület állt fel. Teljesen más pártösszetételt tükröz ez a két oldal. Nyilván ez eredményezte azt, hogy és a választási küzdelemben lezajlott események, hogy egymást nem épp úgy fogadták, ahogy kellett volna, és keresték azt a hibát, amit a másik elkövet első lépésként, amibe beleköthetnek, és utána amit felszínre tudnak hozni. Na most
Az elmúlt napok nyilatkozataiban, a képviselőtestület nyilatkozataiban sokszor felmerült az a dolog, hogy tulajdonképpen itt csak egy jogi problémáról van szó. Mennyiben tekinthető ez joginak, és mennyiben nőtt ez túl ezen a jogi problémán, mennyiben lett politikai kérdés belőle? Szerintem elsődlegesen politikai vita ez az egész, és politikai háttere van. Ez csak egy olyan pont volt ez a jogi oldal, amiben valóban bele tudtak már kapaszkodni, és valóban el tudtak indulni, bebizonyítva, hogy a másik fél hibázott. Szarvas Attila több alkalommal kijelentette, szintén az elmúlt héten, hogy ha a bíróság visszahelyezi a polgármesteri pozíciójába, ő nem hajlandó tovább együtt dolgozni ezzel a mostani képviselőtestülettel. Milyen megoldási lehetőséget lát ebben az esetben? Azt, hogy Szarvas Attila sürgősen vonja vissza ezt a nyilatkozatát, neki is tudomásul kell venni, hogy akárcsak őt, a képviselőtestület tagjait is közvetlenül választották. A demokráciában a visszahívás intézménye sehol nem ismeretes, hiszen akkor, hogyha bármelyik kérdésben úgy dönt valaki, ami népszerűtlen, egyből lehetne kérni a visszahívását, és az anarhiát eredményezne, akár országos viszonylatban, akár helyi viszonylatban. Itt meg kell barátkozni azzal a gondolattal, hogy Szarvas Attilát választották polgármesternek, a képviselőtestület tagjait pedig tagoknak, akiknek szavazati joguk van, és együtt kell meghozzák a döntéseket a település érdekében. Igen. Na most ezzel kapcsolatban, ezzel a visszahívással kapcsolatban a Szarvas Attila tett olyan kijelentéseket is, hogy ezt a választási törvényt módosítani kellene, mégpedig olyan formában, hogy a képviselők visszahívhatóak legyenek. És konkrétan azt is javasolta, hogy Mezőkovácsháza népe indítson el egy ilyen felhívást az országban, amely végül is majd az országgyűlés elé fog, vagy kerülne. Nos, hát azt hiszem, hogy az nagyjából már tetszett válaszolni erre a kérdésre. Nagyon tetszetős ez az elgondolás, de épp azt mondom, hogy ez anarhiához vezet. Ezt a kisgazdák is kezdeményezték Heves megyében az országgyűlési képviselőkkel kapcsolatban, illetve az országgyűlés feloszlatásával kapcsolatban. Nem hiszem, hogy eredményre vezetne, hogyha állandóan újabb és újabb választásokat kellene kiírni. Gondoljunk csak arra, hogy ebbe az évben hány választás volt, mennyire elegük volt az embereknek már a választásokból. Milyen kevesen mentek el, főleg a második önkormányzati választásra, ahol még arra is sor került. Hogyha most még tovább fokozzuk a visszahívásokat, össze lehet gyűjteni aláírásokat. De már arra sem mennek el, hogy azt elfogadtassák, azt a törvényt esetleg, vagy pedig azt a szavazást, nem pedig még egy új választásra. Gyakorlatilag megbénítanák mind az ország, mind pedig az ország elemeinek a működését. Kovácsháza népe, vagy népének egy része az elmúlt héten blokkád alá vetette a városházát. Törvényes volt-e ez? Helyesen élte, úgymond a jogával a nép? Én nem tartom megfelelő eszköznek a blokkádot semmilyen formában. A sztrájkra bárkinek joga van. De azt, hogy akadályozzunk ezzel bármilyen munkát, vagy bármilyen működést, akár az ország működésének megbénítására gondolok, de akár egy kisebb település, vagy csak egy intézménynek a munkájának akadályozására, ez nem felel meg azoknak az elvárásoknak, ami a demokrácia követelménye. Ezzel ellen mindenképp tiltakozunk. A kovácsházi események úgy hiszem, hogy egy picikét a demokrácia útvesztőjét, vagy kátyúit is megmutatták számunkra. És a törvény hiányosságait is. Igen, a törvény hiányosságait is. Nos, a mai demokráciánk, ez a gyermekcipőben járó demokrácia, mennyire működőképes? Mennyiben lehet számolni ehhez hasonló eseményekre az országban bárhol? Máshol is előfordulnak ilyen események. Több polgármester gondolkodik a lemondáson, illetve van, ahol már a polgármestert megválasztó saját párt delegáltját is vissza akarják hívni. Budapesten az egyik kerületben az egyik SZDSZ-Fidesz jelöltet, egy SZDSZ polgármestert akarják felhívni, mert nem jó az együttműködés. Ezeket a most megalkotandó törvényeknek kell majd rendezni ezeket a kérdéseket. Nagyon sok olyan részkérdésben még nem hozott határozatot és törvényt a parlament, ami az önkormányzatok működésével, a hatáskörökkel, feladatkörökkel foglalkozik.
az önkormányzatok szervezetével. Ezeket minél előbb rendbe kell tenni, a hiányosságokat pótolni kell, és ezt a feladatot nekünk kell pótolni. A köztudatban van egy olyan hit, hogy amennyiben az önkormányzat nem vet ki helyi adókat, akkor az állami költségvetésből, vagy az állami költségvetés támogatásából nem részesül. Mennyiben igaz ez? Az állami költségvetésből való részesedésnek nagyon sok formája van. Van egyrészt a normatív támogatás, amit már ki is utaltunk, hiszen meghatároztuk, hogy melyik település milyen normatívák alapján mennyi támogatást kaphat. Ezt havi lebontásban megkapják az önkormányzatok. Vannak ezen kívül más támogatások, mint a kiegészítő támogatás, ami kifejezetten az elmaradott településekre vonatkozik. Hogyha megnézzük a körzetet, nem Kovácsháza a legelmaradottabb település itt a körzetben, tehát ez nem lehet az akadálya, nem ez lesz az akadálya, hogyha nem kap ilyen támogatást, hogy kivetette a helyi adót vagy nem. Vannak a céltámogatások, amik nagyobb beruházásokra érvényesek. A kiegészítő támogatás egyébként arra vonatkozik, hogyha egy önkormányzat működéséhez nincs meg a kellő anyagi alap, gondolok itt arra, hogy nem elég a művelődési ház, a szociális otthon, az iskola fenntartására az a pénz, amit kapott, még a helyi adó kivetésével is sem, míg a céltámogatás az újabb beruházások létesítésére igényelhető. Itt azonban már valóban minden bizonnyal mérlegelni fogja a központi költségvetés és a pénzügyi minisztérium, hogy egy önkormányzat megtette mindent annak érdekében, hogy a helyi forrásokat mozgósítsa. Itt elképzelhetőnek tartom, hogy ha az önkormányzat valóban él ezzel az adókivetési jogával, természetesen úgy, hogy azzal a méltányosságot, a kedvezményeket megfelelően alkalmazza, a mentességeket, ne hozza olyan helyzetbe a lakosságot, ami valóban elviselhetetlen teher, de a fizetőképes lakosságot bevonja a közteherviselésbe, akkor minden bizonnyal jobban fog részesedni. Akkor elérhető, hogy kapjon céltámogatást, hogyha valóban az a cél szükséges annak a településnek. De hogyha semmit nem tesz meg az önkormányzat, hanem csak azt mondja, hogy kérem szépen én nekem adjanak, mert még ezt meg akarom valósítani. De én kérek részt a hatalomból, mint önkormányzat, de a felelősségből már nem, én nem vállalom azt, hogy népszerűtlen leszek egy helyi adó kivetésével, akkor valószínűleg a pénzügyminisztérium sem úgy fog hozzáállni, hogy na akkor segítsük ezt az önkormányzatot. De ez nem biztos, de én így érezném igazságosnak. Most péntek este van, és ez a város egy eléggé nehéz hét Igen. után van. Mit tanácsol szemben álló feleknek? A kibékülést. Mindenképp a kibékülést, hiszen mind a két oldalt, a polgármestert is, a hivatalt is közvetlenül választották. 4 évre választották. Én korábban is mind a két felet csitítottam, és arra próbáltam ösztönözni, hogy nem érgesítsék el a viszonyt, amikor beszéltem velük, hanem itt arra gondoljanak, hogy a település érdeke az elsődleges, őket úgy választották mind a két oldalt, hogy ezt a települést virágoztassák, minél jobb intézkedéseket hozzanak, és megfelelően befolyásolják a település életét. Ennek kell eleget tenniük, nem pedig egy torzsalkodásban kell kibűzni egymás lejáratását, vagy pedig a saját népszerűséget növelni. Ez egyébként senkinek a népszerűségét nem növeli, ez meggyőződésem. Hiszem, hogy ebben egyetérthetünk. Köszönöm szépen a beszélgetést. Mi is történt Mezőkovácsházán? Eltelt egy hét, érvek és ellenérvek csaptak össze egy ügy körül, amely ügy szép fokozatosan túlnőtt önmagán, hiszen demokrácián sarkövei mérettettek meg a helyi politikusok. Működőképesek. Úgy tűnik, itt az útvesztők, a csapdák mélysége sötétket árulkozott ki előttünk. Hogy hogyan tovább, nehéz erre válaszolni. Annyi azonban bizonyossá vált, hogy tolerancia nélkül egymás véleményének meghallgatása, tiszteletben tartása egymás nélkül nem boldog. Itt tart. Söprenjünk el rajta magunkban, magunk.